Hello, sziasztok, üdvözlök ismét mindenkit! A mai nap a Kenwoodnak a megújult menetrögzítő palettájából az egyik, azaz a DRVA 301-es készülékét fogjuk kipróbálni. Összehasonlítjuk a DRVA 201-es kisebb testvérével, és megnézzük, hogy mit is tud, mit is szolgáltat ez a készülék. Tartsatok velem ma is! Most tehát a mai nap a DRVA 201, illetve a 301-es készülékéről fogunk beszélni, és itt is különösképpen a 301-esről, hiszen a két készülék között szinte alig van különbség. A két készülék közötti különbség jószerével a 301-esbe beépített Wi-Fi-nek tudható be. Alapvetően ez a legnagyobb differencia a két eszköz között. A képérzékelőben van még némi különbség, illetve a készülékek áramfelvételében, hiszen ugye nyilván a 301-es az egy nagyobb tudású eszköz, ezért magasabb az áramfelvétele is, de alapvető paramétereiben szinte ugyanaz mind a két eszköz. És mivel a két eszköz között alig van különbség, gyakorlatilag tényleg csak a beépített Wi-Fi a differencia, éppen ezért mi csak a 301-es készülékét teszteltük le, hiszen a szenzor és egyéb érzékenység tekintetében ugyanazt a kép megjelenítést kapnánk egyiknél is és másiknál is. De nézzük meg, hogy mit tartalmaz a doboz. Egy garancialevél. Ezeknél a készülékeknél egyébként már 2+2 év garancia van, tehát meg lehet hosszabbítani a garanciát. Itt van maga rögtön kibontás után a készülék, ami rendelkezik egy elég nagy méretűnek számító 2,7 szoros kis kijelzővel. Ennél még nincs érintőképernyő, itt vannak a dedikált gombok rajta, illetve maga a szenzor, tehát a optikánk, ami gyakorlatilag egy elég nagynak tűnő, egyébként 136 fokos látószöggel bíró lencse. Kapunk még egy szivargyújtós töltőt, kapunk egy szélvédőre rakhatós tartót, ez egy ilyen tapadókorongos verzió, kapunk még hozzá egy ablakra ragasztós verziót, 2 darab tartalék ragacskával, illetve egy adatátviteli kábelt, ha a számítógéphez szeretnénk csatlakoztatni a készülékünket. Ami ennél az eszköznél érdekes, hogy itt magát a szélvédőre rakható tartóba van beleintegrálva a töltő csatlakozás, tehát ha sikerül kiszednem ebből az acskóból, akkor meg tudom mutatni. Tehát itt vannak a pici érintkezők, ide a készülék oldalába kell becsatlakoztatni az USB csatlakozónkat, majd ha a készülék elején ezt a pici kis ablakocskát megnyitjuk, levesszük a vakdugót, akkor itt feltűnik az ellendarab, és az egy nagyon profin kitalált, gyakorlatilag mágneses csatlakozó, már fel is csattintottuk a tartónkat a készülékre. Amikor ez fent van, benne van a töltőkábel, ezt levesszük és vihetjük föl a számítógépünkhöz, ahol is a készülék oldalán lévő csatlakozóval tudjuk a számítógépre csatlakoztatni magát a készüléket. Én azt gondolom, hogy ez egy eléggé kultúrált megoldás. Egyébként mondhatni azt, hogy a legkisebb Kenwood termék kivételével az összes új modell ezzel a okos megoldással kerül forgalomba. Tehát mind a 201-esnél, mind a 301-esnél, mind az 501-esnél, tehát az új szériánál gyakorlatilag ezzel a rögzítési lehetőséggel lehet találkoznunk majd. A két készülék küllemileg szinte semmiben nem tér el egymástól, előről mondhatni teljes mértékben ugyanaz. A készülék kijelző felüli oldalán a 201-es, illetve a 301-es között látszik némi különbség a kezelőgombok elhelyezkedését illetően. A tesztjeink során gyakorlatilag elég széles körben, majdnem, hogy mindenféle időjárási körülmény között sikeredett kipróbálnunk az eszközt. Hóesésben, zuhogó esőben, nyári napsütésben, gyakorlatilag felhős, világos, illetve éjszakai körülmények között is sikerült felvételeket készítenünk, és ebből az látható, hogy az optika, én azt gondolom, hogy teljesen jól vizsgázott. A 136 fokos horizontális látószögének köszönhetően szinte a
teljes szélvédő felület látszik. A műszerfal tetején lévő jobb és baloldali áoszlop burkolatnak az alsó sarka is látható a képen, és ennek köszönhetően gyakorlatilag az előre mutató látótér tökéletesen jól belátható. A felvételek minősége kifogástalan, gyakorlatilag mindent tökéletesen és megfelelően tud rögzíteni. A készülék a különböző fényviszonyváltozásokra, tehát mint amennyi alagútba behaladunk, bemegyünk és onnan kijövünk, teljesen jól alkalmazkodik, nagyon szépen és gyorsan vált a különböző helyzetek között. Az éjszakai felvételek tekintetében teljes mértékben jól látszik, hogy amennyiben egy csekélyebb megvilágítású, vagy esetleg teljes mértékben sötét területre érünk a gépkocsival, akkor teljesen jól átvált egy szinte éjszakai üzemmódra a készülék, és egy minimális fény, ami az úton a fényszórón tud prezentálni, az is elegendő neki, hogy tökéletes és kristálytiszta képet alkosson az optikánk. A készüléken lévő információk tekintetében van egy aktuális dátumunk, egy időpontunk, van egy mikrofon bekikapcsolási jelzőnk, egy tápellátási jelzőnk, a felső sarkon egy felvételi módjelző, egy felbontást mutat nekünk a készülék, most éppen Full HD-n vagyunk, a giroszkópnak az érzékenysége, a felvételi időtartam, tehát egy 1-3, illetve 5 perc közötti időtartamot választhatunk, egy fényérzékenység változtatás, egy GPS ikonunk van, illetve a szélén jobb felül pedig egy pontos aktuális időtartam, tehát amennyi felvételt tudunk készíteni a kártyára, ami éppen aktuálisan most egy 16 GB-os, ugye a gyári kártyája, arra körülbelül 2 óra 40 percnyi felvételt tudunk jelen pillanatban készíteni. A jól áttekinthető fizikális gombok tekintetében van egy bekapcsoló gombunk, egy felleállítási lehetőségünk, egy Wi-Fi bekapcsoló gombunk, a másik oldalon egy mód gombunk, egy felvevő gombunk, illetve egy menü gombunk, amivel ugye nyilván a menü funkciók között tudunk lépkedni. Összegzésül tehát, hogyha gyakorlatilag akár a 201-es készüléket választanánk 36 000 forintos fogyasztói árával, vagy a Wi-Fi képes 301-es készüléket választanánk mondjuk az 43 000 forintos fogyárával, mind a két készülék tökéletes képalkotásra képes. Gyakorlatilag itt a Wi-Fi-beni különbség az egyedüli olyan számottevő differencia, amivel esetlegesen el kell gondolkodnunk, hogy kihasználjuk-e ezt a plusz extrát, vagy nem. Az új szortimenttel gyakorlatilag a Kenwood egy olyan készülékcsaládot alkotott, amivel mindenki számára egyre elérhetőbb áron próbál egy olyan alternatívát biztosítani, ami tényleg tökéletes, hibátlan képet tud alkotni a megfelelő háttérszolgáltatásokkal egyetemben. Gyakorlatilag a kettő közötti differencia a 301-es javára, hogy itt van Wi-Fi-nk, amivel egy érdekes dolgot tudunk. Mobiltelefonunkról a szükséges applikációt letöltésével lehetőségünk nyílik arra, hogy online lássuk az előttünk lévő eseményeket, vagy akár a felvett adatokat, ha ugye nincs SD kártyaolvasónk és számítógépünk, akkor rögtön meg tudjuk nézni, nem a pici kijelzőn, hanem mondjuk a telefonunknak a nagyobb kijelzőjén. Tudjuk menedzselni, tudjuk a dolgokat irányítani, illetve, hogyha tegyük fel, káreseményünk van, és az eszközön szereplő felvétel bizonyíték lehet, akkor rögtön van lehetőségünk arra, hogy a Wi-Fi-s applikáción keresztül letöltsük telefonunkra a felvett anyagot, majd azt akár e-mail formájában a megfelelő szervhez, biztosítóhoz, vagy akárkihez, vagy esetleg egy károsulthoz, akinek a balesetének tanúi voltunk, szeretnénk átadni a felvételeket, akkor nem kell a kártyán lévő adatokat majd ekkor meg akkor átküldöm, rögtön továbbítani tudjuk a mobil internetünk segítségével a telefonunkról. Ehhez gyakorlatilag a Kenwood biztosít applikációt mind iOS-re, mind Android rendszerre, illetve ugyanezt az applikációt el tudjuk érni, egy ilyen menedzser alkalmazást Windows, illetve macOS rendszerekre, számítógépre is. Na nézzük meg, hogy is működik ez a PC-s program, hogy miket tud maga az alkalmazás. A program megnyitása után rögtön látszik, hogy több megtekintő ablakunk van. A bal oldaliba a felvett videóanyagot tudjuk megtekinteni. Itt van lehetőségünk arra, hogy zoomoljunk a felvett anyagban. A jobb oldali megtekintő ablakban pedig egy térképet láthatunk, amin megjelenítődik az,
hogy gyakorlatilag a felvett anyag hol és mikor készült, de gyakorlatilag térképen látjuk a teljes útvonalat, amit a felvételen is láthatunk térképi formában. A bal alsó sarokban látszanak a sebességadatok és egyéb más paraméterek, illetve a fájloknak a nevei a jobb oldalon. Amennyiben tetszett a videónk, kérlek benneteket, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, lájkoljátok Facebook oldalunkat, és nem utolsó sorban látogassatok el webáruházunkba, a www.autosnavi.hu-ra. Köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot, sziasztok!